Krishna Krishnaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Shrimati
megköszönni önöknek, hogy eljöttek. I can see by watching your faces that most of you are devotees. Hát ott hogy nézem az önök arcát, hogy a többségük bakta. How many are joining us first time? Hányan vannak önök közül olyanok, akik először csatlakoztak hozzánk? Second time? Másodjára? Got a few newcomers. Van néhány új ember. Some of them are shy to raise their hands. Néhány szégyellősek, hogy felemeljék a kezüket. It's okay. So, this evening we're chanting Hare Krishna. Ma este Hare Krishnát énekeljük. This is actually our favorite activity as devotees. Valójában ez a mi kedvenc cselekedetünk, mint bakták. Because it gives us the greatest pleasure. Mert ez nekünk a legnagyobb örömet adja. One thing everyone can agree on in this world Az egyik dolog, amivel mindenki egyetért ezen a világon, is that we all want to be happy. az, hogy mindannyian boldogok akarunk lenni. And anyone disagree on that? Van olyan, aki ezzel nem ért egyet? Anyone disagree? Van olyan, aki nem ért egyet? Everyone wants to be happy. Mindenki boldog akar lenni. And of course, everyone has their own conception of happiness. Természetesen mindenkinek megvan a saját koncepciója a boldogságról. The person in the mode of ignorance, he has his idea what is happiness. Annak, aki a tudatlanság kötelejében van, megvan az elképzelés arról, hogy mit jelent boldognak lenni. The person in the mode of passion, he has his idea of what is happiness. Az, aki a szenvedély kötelejében van, annak is megvan az elképzelés arról, hogy mit jelent boldognak lenni. The person in the mode of goodness, he has his idea of what is happiness. És az, aki a jóság kötelejében van, annak is megvan az elképzelés arról, hogy mit jelent boldognak lenni. But it's the material world. De ez az anyagi világ. So no matter what you do, you're not going to be perfectly happy. Tehát nem számít, hogy mit csinálunk, mert soha nem leszünk boldogok. Material activities don't touch the soul. Az anyagi cselekedetek nem érintik meg a lelket. They don't give food to the soul. Nem adnak ételt a léleknek. They just address the external body. Csak egy ruhát adnak a külső testnek. Prabhupada's classic example Prabhupádnak van egy ilyen példára erre. was the bird in the cage. Ez a kalitkában lévő madár. Most of us know that story very well. A legtöbben már ismerik ezt a történetet nagyon jól. But there was once a man walking down the street, Volt egy ember, aki sétált az utcán, and he walked past, I don't know how you call it, a Hungarian pet store. és így elhaladt egy ilyen kis állatkereskedés mellett. And they have the birdies and the hamsters and the turtles and the fish. És ahol ilyen kis madarakat árultak, meg ilyen hölcsögöket, és ilyen kis állatokat. And outside the store was a bird cage. És kint a kirakatban volt egy kalitka, Quite an exceptional bird cage. és ez egy elég kivételes kalitka volt. It wasn't like an ordinary cage. Nem egy közönséges kalitka volt, It was beautiful. gyönyörű volt. And inside was a bird that was even more beautiful. És belül, azon belül volt egy madár, aki még gyönyörűbb volt. But this young man who was walking down the street, he was simply enchanted with the cage. De ez a fiatal ember, aki így elhaladt a kirakat mellett, ő csak a kalitka érdekelte. He didn't even see the bird inside. És nem is látta a madarat a kalitkán belül. So he walked in the store És bement a boltba, and he said to the owner, "That's the most amazing cage I've ever seen." és azt mondta a boltosnak, hogy ez a legcsodálatosabb kalitka, amit valaha is láttam. And the owner said, "Well, thank you very much. I made it myself." És akkor azt mondta a tulajdonos, hogy köszönöm, ezt én magam csináltam. How much? I'll give anything. How much is the cost? És akkor mondta, hogy megadok értem mindent, mennyibe kerül? About 50,000 fjord. 15 000 forint. No problem. Én nem probléma. And the man said, "But don't forget, take nice care of the bird inside." És akkor azt mondta a boltos, de ne felejtkezz meg arról, hogy gondozz a madarat a kalitkán belül. So the man who bought the cage, he said, "The what?" És akkor az ember, aki megvette a kalitkát, azt mondta, hogy mi? The store said, the bird, it's a famous South African parrot. You have to take very good careful. És akkor mondtam boltos, hát a madarat a kalitkán belül, ez egy nagyon híres afrikai papagáj. And the man bought the cage, he walked out confused. What are you talking about? És az ember, aki megvette a kalitkát, így kiment és gondolkozott, hogy miről beszél. Anyway, he took that cage home. Hát hazavitte a kalitkát, Took really good care of it. és nagyon figyelt, It was gondoskodott. actually made of silver. Valójában ezüstből készült. Every day he had his silver polish. Minden nap nagyon szépen megtisztította, And he began decorating with different ribbons. és különféle szalagokkal díszítette. And he'd clean it every afternoon because some dust would come. Minden délután megtisztította, amikor poros lett. So he went on for some time like this. És ez így történt egy ideig. But naturally we can understand the bird
He got hungry. De persze meg tudjuk érteni, hogy a madár éhesett. He was a lively bird flying around the cage. He got hungry. És ez egy élő madár volt, és hogy röpködött a kalitkában, és And he megéhezett. was making all those sounds that parrots make. És olyan hangot adott, mint amit a papagájok adnak. But our man was so enchanted with the cage, he didn't hear the bird. De az embert annyira elbűvölte a kalitka, hogy nem is vett észre a madarat. So one day a friend came by. És egyszer eljött hozzá a barátja. His friend was amazed. This is an excellent piece of art you have acquired. És akkor így csodálkozott, így a barátja így meglátta ezt. And the man said, yes, I know. I spent 50,000 fjorn for it. És akkor így mondta neki, hogy milyen szép kalitkában, és mondta az az ember, hogy igen, ez tényleg nagyon szép, 15 000 forintba került. And his friend said, but there's just one thing, that the bird inside looks a bit weak. Are you giving him any food? És akkor mondta, de van egy probléma, a madár a kalitkán belül nagyon gyönge, adnak egyáltalán ételt. So the man said, the cages don't eat, you just have to polish them. És akkor azt mondta ezen, hogy a kalitka nem eszik, mert ezt csak tisztítani kell. No, the bird inside. You feed the bird? És akkor mondta a barátja, hogy nem, a madár, eteted a madarat? Oh, what are you crazy? You don't feed cages. Cages don't eat. És akkor mondta, hogy milyen őrültség ez, a kalitka nem eszik, a kalitka nem eszik. Gave up and walked out. És akkor a barátja így abba hagyta ezt és kisétált. So after 2 weeks, naturally, the bird died. És természetesen a 2 hét múlva a madárnak elpusztult. So his friend came back again. És a barátja visszajött újra. And the man was polishing his cage. És az ember így fényezte a kalitkát. He said, look, don't you see the bird is dead? You didn't feed the bird. És akkor így mondta a barátja, hogy nem látod, hogy már nem etetted a madaradat, meghalt. So by that time the bird was smelling very bad because he'd been dead for a few days. És akkor a madárnak már nagyon kellemetlen szava volt, mert akkor már nem ettettem, meghalt. There is something a little strange, I've noticed. And he looked inside, at the bottom of the cage was this dead parrot. És akkor így az ember gondolta, hogy jó, hát most valami furcsa dolog történt, és akkor így belenézett a kalitkájába, és akkor meglátta a halott madarat. And finally he realized his foolishness. És akkor végre megvalósította az ostobaságát. But it was too late. De már akkor túl késő volt. So before it's too late, Mielőtt túl késő lenne, the great sages are trying to wake us up from our illusion a nagy bölcsek megpróbálnak felébreszteni bennünket az illúzióból, that we are the body hogy mi nem az test vagyunk, and that we ignore the soul within us. That we ignore the soul. és hogy mi a figyelmet, bocsánat, tehát, hogy mi azt gondoljuk, hogy mi az a test vagyunk, és hogy a lelket a testen belül figyelmen kívül hagyjuk. The body is just like a cage, A test olyan, mint egy kalitka, and inside the cage is the bird and the soul. és a testen belül, a kalitkán belül ott van a madár, a lélek. So this bird in the cage, this soul, it's not very difficult to give him that food. És ez a madár, vagy a lélek a testen belül, ez nem különbözik, Which will satisfy him. tehát nem nehéz megetetni a lételem, ami elégedetté teszi. To satisfy the soul is not a difficult thing. Táplálni a lelket, ez nem egy nehéz dolog. The soul only hankers for the association with God. A lélek csak arra vágyik, hogy Istennel társuljon. The soul doesn't need very many material objects to be happy. A léleknek nincs szüksége sok anyagi dologra, hogy azzal rendelkezzen. The soul simply hankers for love. A lélek csak a szeretetre vágyódik. Just like in this world, if you have nothing but you have, a lover, you can be happy, isn't it? Ugyanúgy, mint ahogy ebben a világban lehet, hogy nincs semmi, de hogyha van egy szeretőnk, akkor boldogok lehetünk. You may be a very poor person, but if you have someone who really loves you and whom you really love, it doesn't really make any difference how poor you are. De lehet, hogy nagyon szegények vagyunk, de hogyha van egy olyan személy, akit nagyon szeretünk, és ő is nagyon szeret bennünket, akkor nem számít, hogy milyen szegények vagyunk. If you have everything but you don't have love, you're a miserable person. Hogyha megvan mindenünk, de nincsen szeretetünk, akkor nagyon nyomorultak vagyunk. But if you have love and you have nothing, you can be happy. De hogyha van szeretetünk, de lehet, hogy nincs semmik, akkor boldogok lehetünk. That is perfectly true in Krishna consciousness. Ez különösen igaz a Krishna tudatban. We can live as a very wealthy person or a very poor person. Lehet, hogy nagyon gazdagon élünk, vagy lehet, hogy nagyon szegények. We can live as a householder, we can live as a sannyasi. Élhetünk háztartóként, vagy szanyásziként. We can be well educated, we can be illiterate. Lehet, hogy nagyon jó műveltek vagyunk, ilyen műveltek vagyunk. It doesn't matter who we are. Nem számít, hogy kik vagyunk. If we have this love of God, Ha megvan ez az Isten szeretetünk, it's
love of Krishna, a Krishna iránti szeretetünk, we can be happy anywhere, bárhol boldogok tudunk lenni, under any circumstance. bármilyen körülmények között. And that secret the devotees have discovered. És ezt a titkot a baktáknak feltárták. Because devotees of the Lord are tasting that love of God. Mert az új baktai észlelik ezt az Isten szeretetet. By chanting God's name. Isten nevének éneklésével. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It doesn't matter what walk of life, what way of life one is living. Nem számít, hogy milyen életet élünk, milyen életmódon élünk, hát milyen életet élünk. One can be a renounced monk like myself. Lehet valaki ilyen lemondott szerzetes, mint amilyen én vagyok. Or one can be a grihastha with many beautiful children like we see here tonight. Vagy lehet valaki grihaszta, sok szép kisgyereke, mint akiket mi is látunk most itt. There's no material qualifications or disqualifications for becoming a lover of God. Nincsenek anyagi tulajdonságok vagy képesítenségek, amik Istennek számítanának. Actually, Lord Chaitanya, he even made animals chant and dance in ecstasy. Valójában az Úr Chaitanya még az állatokat is rávette arra, hogy extázisban énekeljenek. And maybe one day Lord Chaitanya will make a little puppy dog, soft toy we call it, a soft toy. Soft toy. Maybe one day Lord Chaitanya will also make this soft toy come alive and dance in ecstasy. Lehet, hogy az Úr Chaitanya egyszer ezt a kis állatot, kis állatot is meg fogja énekeltetni. Can you show him to us? Megmutatnád nekünk ezt a kis Can you bring him up here? Bring him here. Le tudnád hozni? Hozz ide? You can bring him. Hozz ide. What is his name? Hogy hívják? Madhava. Man. I think he's a little tired tonight. Azt hiszem, hogy egy kicsit fáradt ma este. So I don't know if he's really said anything yet. Nem tudom, hogy ő még most mondana valamit. But the mercy of Lord Chaitanya is that he can make the dumb into elegant speakers. De az Úr Chaitanya kegyében, kegyáltal még a néma is ékesztólóvá válhat. He can make a blind man see the stars. Ahova képes lesz arra, hogy lássa a csillagokat. And he can make a lame walk. És a bénából is olyan ember tud csinálni, aki tud járni. He can make a dumb little soft toy fly to the air. És ebből a képviselőből még olyan is lehet, aki tud még repülni az égben. Thank you very much. Nagyon szépen köszönjük. Introducing us to Madhava. És Madhava Das. We're introducing us. köszönjük, hogy bemutatja nekünk Madhava Das. This is the mercy of Lord Chaitanya, that anyone and everyone can become Krishna conscious. Ez az Úr Chaitanya Mahaprabhunak kegye, hogy bárki Krishna tudatossá tud válni. The renounced monk or the householder. Elmondott szerzetes vagy a háztartó. For example, one time Lord Chaitanya, he was traveling to South India. Például amikor egyszer az Úr Chaitanya Dél-Afrikában utazott. And he had all his brahmacharis with him. És a brahmachari mindig vele voltak. And they were having ecstatic kirtan. Extatikus kirtan tartottak. Hari Hadai Nama Krishna Yadavaya Namaha Yadavaya Madhavaya Kesavaya Namaha Gopal Govindaram Simadhusudan Giridhari Gopinath Madana Mohan. In this way they were attracting all the common people to spiritual life. Így módon vonzották a közönséges embereket a lelki élethez. We have to understand at that particular time in India, everything was very, very strict. Meg kell értenünk, hogy Indiában abban az időben minden nagyon szigorú volt. There was what we call the caste-conscious Brahmins that had a tight grip on society. Voltak ezek a kasztudatos brahmanák, és ők nagyon így állították fel ezt a társadalmat. And they said that only a male personality born in a family of a priest, a brahmana, Csak azt mondták, hogy csak egy férfi, aki brahmanák papok családjában született, who remained celibate his entire life, aki egész életében celibátusban élt, and studied the scriptures day and night, és éjjel-nappal tanulmányozza a szentírásokat, had a chance of going back to the spiritual world. csak neki van lehetősége arra, hogy visszamenjen a lelki világba. Didn't leave much hope for the rest of us. És alig hagytak nekünk valami reményt. Right? So
Here we have Lord Chaitanya with Lord Nityananda, Shri Advaita, Gadadhar, and Srivasta, Panchatattva, dancing like madmen to the streets of the cities. És itt van a Panchatatva, Sri Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu, Shri Advaita, Gadadhar és Srivasta és extázisban táncoltak. With beautiful jewelry and garlands and silk dhotis. Gyönyörű ékszerekkel, dótikban. Crying tears of ecstasy. Extázisban sírtak. With flags and banners. Zászlókkal. And trumpets. Trombitákkal. Mridangos and kartals. Mridangákkal és karatalokkal. Followed by thousands of ecstatic people chanting and dancing. Több ezer extatikus ember követte őket énekelve és táncolva. And Lord Chaitanya is saying, Harinam, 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 eva kevalam kalu nashte, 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 gatinanyata. This is the process of spiritual life of the sage. Az Úr Chaitanya azt mondta, hogy ez a folyamat, ez a lelkéletnek a folyamata erre a korra. So the people were very happy. Az emberek nagyon boldogok voltak. Lord Chaitanya said, Grihe tako, bhani tako. Whether one is grihasta, whether one is tyagi living in the forest, anyone who chants this mantra can become self-realized. Az Úr Chaitanya azt mondta, hogy bárki, hogyha valaki akár grihasta vagy tyagi és az erdőben él, mi bárki lehet Krishna tudatos. What's more, he said, Giva vipa givinayase sutra kenanaya, ye Krishna tattva se guruhaya. Whoever one is, Giva vipa givinayase sutra kenanaya, whoever one is. Bárkit is vagyunk. Giva vipa, you can be a learned man. Lehetünk tanult emberek. Givinayase, you can be a renunciate. Lehetünk lemondottak. Sutra kenanaya, you can be low-class man. Lehetünk alacsony rendű emberek. No education. És tanulás képesítés nélkül. But say Krishna tattva say guruhaya. If you learn the science of Krishna consciousness, you can become a guru and instruct others in Krishna consciousness. De ha megtanuljuk a Krishna tudat tudományát, akkor guruká válhatunk és taníthatjuk a Krishna tudatot másoknak. Now what did the Brahmin priests think of this? Mit gondoltak a brahmana papok erről? They were saying only a male born in a priest family has any qualification for knowing God. Azt mondták, hogy csak egy férfi brahmana családban, vagy pap családban született személy lehet Krishna tudatos. But Lord Chaitanya says no. De az Úr Chaitanya azt mondta, hogy nem. Anyone who becomes qualified by chanting Bárki képesítetté válhat az éneklés által. can become a devotee of God. És Isten baktája lehet. What's more, he can become a guru És egyszer guruvá válhat. and teach Krishna consciousness. És taníthatja a Krishna tudatot. So the Brahmins were very angry. A brahmanek nagyon dühösek Who is voltak. this Nimai Pandit chanting and dancing like some sentimental fool around India? Ki ez a Nimai Pandit, aki szentimentálisan táncol itt Indiában? Speaking some emotion about love of God. És ilyen érzelmekről beszél Isten szeretettel But you know, kapcsolatosan. God, you have to stay, study the scriptures, talk about love of God. És ilyen érzelmekről beszél Isten szeretettel But you know, kapcsolatosan. God, you have to stay, study the scriptures 22 hours a day. Om, Tat, Sat, Om, Tat, Sat. Hogy ahhoz, hogy megismerhessük Istent, ahhoz meg kell ülnünk és tanulmányoznunk a szentírásokat. So Lord Chaitanya was a real revolutionary. És az Úr Chaitanya igazi forradalmár volt. He was a real revolutionary. Igazi forradalmár. He said, no, you're wrong. He said, by chanting, by dancing, and by feasting on Krishna Prasad, you become qualified to go to the spiritual. Azt mondta, hogy ez nem igaz, mert hogyha éneklünk, táncolunk és Krishna Prasadamot eszünk, akkor visszamehetünk Istenhez. And his movement elevated many people, low-class people, to first-class devotees of the Lord. És ez a mozgalom nagyon sok alacsony származású embert felemelt egy magasabb rendű And many became gurus. Sokan gurukká váltak. Do you know Jagai and Madai? Ismeritek Jagait és Madait? How many know Jagai and Madai? Hányan ismerik Jagait és Madait? Not your next-door neighbors, but the Jagai and Madai 500 years ago. Jagait és Madait a 500 évvel ezelőttről. And you know those they became spiritual masters. Lelki tanítómesterekké váltak. Jagai had disciples and Madai had disciples. Jagainak és Madainak is voltak tanítványai. And they became great preachers. És nagy prédikátorokká váltak. This is the miracle of Mahaprabhu's mercy. Ez Mahaprabhu kegyének a csodája. Actually, even the ladies were becoming gurus. És valójában még a hölgyek is gurukká váltak. The wife of Lord Nityananda, Janavi, Mata, she had many disciples. Az Úr Chaitanya, Nityanandának a felesége, Janavi, őt is guruvá vált. Giva Vipanyase Sutra Kenanaya,
Ye Krishna Tattva. Krishna Tattva means truth. So ye Krishna Tattva. Tattva means truth. Tattva azt jelenti, hogy igazság. So ye Krishna Tattva, if you know the Tattva, the truth about Krishna, hogyha ismerjük a Tattvát, a Krishnáról szóló igazságot, and you're a very good example, és mi nagyon jó példák vagyunk, and you have some realizations due to your service, és vannak megvalósításaink a szolgálatunknak köszönhetően, say Guru Hai, you become teachers. Akkor tanítóvá válunk. So Lord Chaitanya had a revolutionary movement. Az Úr Chaitanyának egy forradalmi mozgalma volt. So what's more, Mahaprabhu was traveling in South India, and he went to one village. Tehát egyszer az Úr Chaitanya Mahaprabhu Dél-Indiában utazott, és elért egy faluba. And he was chanting and dancing, and he was invited to take prasad at the house of one Brahmin called Kurma. És egyszer meghívták éneket és táncot, és meghívták egy házba, megütött egy brahmana, akit úgy hívtak, hogy Kurma. Kurma Brahmana, this Kurma Brahmana was a householder. Kurma Brahmana egy háztartó volt. He had 4 or 5 young girls like this. 4 vagy 5 ilyen kislánya volt, mint ti vagytok. Couple of boys. Fiai. Big family. Nagy családja volt. And I think he was a grain merchant. He was selling grains. Ilyen gabona kereskedő volt. So he invited Mahaprabhu for prasadam. Meghívta Mahaprabhu prasadamra. The idea is if you invite a sadhu into your house, by his presence, all the sinful reactions in that house become destroyed to nothing. És ha meghívunk egy szádút a házunkba, akkor a házban mindenből el lesz pusztítva. So in India you get lots of invitations to come to the home because people want you to neutralize the sinful reactions in the house. És Indiában az emberek így, tehát ezt így követték, és a nyugat is átvette ezt a szokást, mert ők így semlegesíteni akarták a bűneiket. What to speak if you had God in your house? Nem is beszélve arról, hogyha Isten hívnánk meg a házunkba. How pure your house becomes. Milyen tisztában válna a házunk. Therefore householders are recommended to worship the deity of Krishna, who is non-different from Krishna. Ezért javasolják azt a grihasztáknak, hogy legyen egy multiuk, ami nem különbözik el a Krishnától magától. Keeps everything very, very pure. És minden nagyon tisztán tart. So those of you who are householders, you should have deities in your home. Azok, akik grihaszták, azoknak legyen multiuk otthon. Especially Gauritai, because Gauritai are very merciful. Főképpen Gauritai, mert Gauritai nagyon kegyesek. You can have a very simple stand. Nagyon lehet, hogy nagyon egyszerű standardok. The Lord will accept. Az Úr el fogja fogadni. So Mahaprabhu took prasad there, and then the Kurma Brahman, he became very attracted to Lord Chaitanya. Ahogy az Úr Mahaprabhu így evett, akkor Mahaprabhu nagyon vonzódni kezdett hozzá. And he said, I want to give up my family and go with you. Azt mondta, hogy én fel akarom adni a családomat, és veled akarok menni. I want to be a renunciant. I want to put on saffron, give up my family, and travel with you and become self-realized. És azt mondta, hogy én fel akarom adni a családomat, és szafronlát akarok költeni, és veled akarok utazni, és megvalósítottá akarok válni. So we might think, Lord Chaitanya, very good idea. We might think he would say something. Azt gondolhatnánk, hogy Mahaprabhu azt mondta, hogy ez nagyon jó ötlet. But he didn't say that. De nem azt mondta. He said, no! You just stay where you are. Azt mondta, hogy nem, csak maradj ott, ahol vagy. With your family. A családoddal. And you chant. És énekel. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. You discuss Bhagavad Gita. Beszélj a Bhagavad Gita-ról. Take prasad. És egyéb prasadamot. And you can achieve the same destination. És el tudod érni ugyanazt a célt. This is Mahaprabhu's movement. This is his mercy. Ez Mahaprabhu mozgalma, ez az ő kegye. Anyone from any walk of life can become a devotee. Bárki bárhol baktája lehet. Brahmachari, Grihastra, Vanapashta, Sannyasi, and go back to God. Tehát bizony tisztázárok bárhol is tartozik valamelyik életrendhez. So this is good news for all of you. Tehát ez jó hír valamennyiütök számára. Because I don't think we have many sannyasis in this room. Mert nem hiszem, hogy túl sok szanyászi lenne ebben a szobában. How many of you are sannyasis? Hányan önök közül szanyászi? One. How many of you are family people? Hányan családosok? Families. Most people. So the story of Kurma Brahman is very good news. Kurma Brahman történetben nagyon jó hír. You make your home into a temple. Hogy a házunkat, az otthonunkat templomra alakíthatjuk. The best example of that was Bhaktivinoda Thakur. A legjobb példa erre Bhaktivinoda Thakur volt. You know him, he's the pioneer of this Hare Krishna movement. Ismerik őt, a Hare Krishna mozgalomnak az úttörője. In the spiritual world, he's Lalita Saki. Ő a lelki világban Lalita Saki. One of the
confidential associates of God and Krishna. Az egyik belsőséges társa Rádának és Krishnának. But Bhaktivinoda Thakur was a great devotee, but he had something like, I don't know, 10 or 11 children. A Bhaktivinoda Thakur nagy bakta volt, és nagy családja volt, 10, vagy már mennyi, nem tudom pontosan mennyi gyereket. He worked in the government. A kormányban dolgozott. He was a judge in the British government. Bíró volt a brit kormányban. So he was a very busy man Nagyon elfoglalt ember volt. with a heavy burden of life. Nagy életteherrel. But he was a very strict devotee. De egy nagyon szigorú bakta volt. And he made his home into a temple. És az otthonát templomán változtatta. He had beautiful deities of Gorga Dadhar. És nagyon gyönyörű volt ez a Gorgadhar. Not Gauritai, but Gorga Dadhar. Gadadhar is the incarnation of Radharani. De nem Gornitáj, hanem Gorgadhar. Gadadhar Radharaninak az inkarnációja. So he had Gorga Dadhar and he had a deity of Lakshmi Nrsimha. És volt Gorgadhar, és volt egy Lakshmi Nrsimha múltja. Big deity of Lakshmi Nrsimha. As big as that, tall as that plant. Egy nagy múltja, nagyobb, mint ez a növény ott. So he was householder, but he had deities and his family was very strict. And he said one day he woke up. És volt a családja, múltjai, és egy nap így felébredt. And he says in one of his poems, I saw my house transformed into Vaikuntha. És azt mondta, hogy én azt szeretném, hogyha ez a házam Vaikuntába válna. His house became the spiritual world. A házam a lelki világ legyen. So you can all of you transform your house into Vaikuntha. Tehát még valamennyien meg tudják azt tenni, hogy a házukat, az otthonukat Vaikuntába változtassák. Vaikuntha means that place where there's no anxiety. Vaikunta azt jelenti, hogy az a hely, ahol nincsen aggodalom. By following the example of the Kurma Brahmana, Ugye követjük Kurma Brahmanak példáját. by chanting with your family members, És majd éneklünk a családtagjaikkal, by worshipping the deity, imádjuk a múltit, and reading Bhagavad Gita. és a Bhagavad Gitát olvassuk. So we wish all of you the best in your Krishna consciousness. Valamennyiüknek a legjobbat kívánjuk a Krishna tudatban. It's not a difficult process, Ez nem egy nehéz folyamat. if only because it's very joyfully performed. Ez csak azért van, mert ez nagyon örömteli lehet énekelni. It's easy to do things that you get pleasure from. Könnyű olyan dolgokat csinálni, amiből örömet érünk. It's hard to do things that cause pain and suffering. Nehéz olyan dolgokat csinálni, ami fájdalmat és szenvedést okoz. So Krishna consciousness is full of ananda, it's full of bliss. A Krishna tudatában van álmodával, boldogsággal. Chanting, dancing, and feasting. Éneklés, táncolás és tisztelés. This is the religion for the sage, Ez a vallás erre a korra, for renounced monks, a lemondott szerzeteseknek and householders. és a háztartóknak. So I thank all of you very much for this opportunity to share a few meager realizations about Krishna consciousness. Nagyon szépen köszönöm valamennyieknek, hogy megosztottam ezt a valami kis megvalósítást. We're happy to see that in your country, Hungary, this Krishna conscious movement is growing every day. Nagyon boldogok vagyunk, hogy látjuk, hogy a Krishna tudat az önök országában, Magyarországon nagyon szépen fejlődik. Of course, as we travel around the world, we see it's growing everywhere. Ahogy utazunk a világban, látom, hogy ez mindenhol fejlődik. There seems to be some special charm about Krishna consciousness here in Hungary. De látom, hogy itt Magyarországon valami különleges lehetőség, hogy gyakorolják Krishna tudatot. So you are all fortunate. There's nice temples and nice programs for Krishna consciousness. Nagyon szerencsések, hogy vannak ilyen itt szép templomok és szép programok. So take advantage of them and become happy. Használják ki ezt ennek a lehetőséget, és váljanak boldoggá. And if you're happy, we're happy. És hogyha önök boldogok, mi is boldogok vagyunk. So thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Srila Prabhupada ki, Krishna Gauritai ki, Hare Krishna Mahamantra ki, Hare Krishna. Srilagurudeva ki jai. So there'll be some prasada. Lesz most prasádam? Itt ma este. What is the program? Mi a program? Would anyone like to ask any questions while our leaders are deciding what to do next? Anyone like to ask any questions? Szeretne valaki kérdést feltenni? This lady is writing down everything I said. Ez a hölgy leírt mindent, amit mondtam. She must be an intelligent lady, Intelligens hölgy. interested in understanding the philosophy. Érdekel, hogy megértse a filozófiánkat. Do you have any questions? Van kérdések? Munkám szerelmekről esett, és nincs alkalmam arra, hogy hangosítani magamnak. Tehát olyankor mindig mondom magamnak. És ugye annak van olyan folyamatán, hogy van egy magamnak. Ezért érdemes egy gyakorlatba tartanak tovább, vagy
Tehát az volt a kérdése. First you say it in Hungarian, and then you say it in English, and if you say it in the microphone, Az volt a kérdése, hogy amikor így dolgozik, akkor így nincs ideje mindig arra, hogy hangosan énekelje a mondatát, és így magából szokta mondani, és azt kérdezte, hogy ennek van-e valamilyen hatása. Igen? És hogy folytassa el, kérdezte, hogy folytassa ezt a gyakorlatot így tovább. So the question was that during her work, sometimes she doesn't have time to chant Hare Krishna loudly, and she does it in mind, and she would like to know if it has effect and if she has to continue it. Yes. A válasz az, hogy igen. Of course, we should chant as far as possibly out loud. Természetesen nekünk amennyire lehet hangosan kell ezt csinálnunk. Because the nature of our mind is very flickering. Mert az elmének az a természete, hogy csapongó. We're thinking of so many different things. Nagyon sok különféle dologra gondolunk ebben a világban. But chanting helps us fix our mind on God. És amikor éneklünk, akkor az elméket Istenre kell rögzítenünk. So it's natural that whatever the tongue is vibrating, the ear will hear. Természetes, hogy bármit, amit a nyelv így vibrál, azt a fül hallja. What the ear is hearing, the mind is meditating on. És hogyha a fül ezt hallja, akkor az elme azon meditál. So the Goswamis, who are Lord Chaitanya's associates, they said utkara. Utkara means we should chant loudly. Ezért a Goswamik azt mondják, hogy utkára, hogy hangosan kell énekelnünk. The best way to control the mind. A legjobb mód arra, hogy kontrolláljuk, irányítsuk az elménket. Generally we see when people do silent meditation, they end up sleeping. Láthatjuk, hogy az emberek, hogyha magukban meditálnak, akkor elalszanak. Well, this type of chanting, kirtan, is recommended. Ezért ezt a fajta éneklést, a kirtant javasolják. However, if one becomes a little practiced at chanting, they may also be able to focus the mind while chanting silently. De hogyha valaki gyakorlattá válik abban, hogy így hangosan énekeljen, akkor egy idő után képes lesz arra, hogy az elméjében énekeljen. Ez a gyakorlat kérdése. And the best example of chanting is who? A legjobb példa az éneklésnek kicsoda? Who was the devotee which Lord Chaitanya empowered to be the best representative of chanting Hare Krishna? Ki ez a bakta, akit az Úr Chaitanya felhatalmazott, hogy az éneklés legjobb példája legyen? Anyone know? Tudja ezt valaki? Haridas Thakur. Haridas Thakur was born in a Muslim family. Haridas Thakur egy muszlim családban született. But he became a devotee of Lord Chaitanya. De az Úr Chaitanya baktája lett. And he used to chant 300,000 names a day. És 300 000-szer énekelte a Szent Nevet. That's over 100 rounds, 100 japa rounds. Ez több mint 100 kör. So it's said that he would chant 100,000 names silently in his mind. És azt mondják, hogy 100 000 énekelt az elméjében. And he would chant 100,000 names softly, like we do. So he's Acharya, Haridas Thakur Acharya. That means Acharya means one who teaches by example. So if you feel it necessary in your work, you want to keep chanting, then certainly you can follow Haridas Thakur's example and can continue chanting silently in your mind. De hogyha úgy érzed, hogy a munkás során tudnád követni Haridas Thakur példáját, akkor így halkan magadban is énekelted a Hare Krishnát. Actually, Lord Chaitanya said that Tahara Hisana Amanina Manandena Kirtaniyat Sadahari. So Kirtaniyat Sadahari, one should always chant. Az Úr Chaitanya azonban azt mondta, hogy az embernek mindig énekelnie kell. And unlike some material sound vibration, you get tired after a few minutes or an hour. You never get tired of chanting. Mint hogyha vannak ilyen anyagi hangvibrációk, hogyha ezeket hallgatjuk, akkor elfáradunk és soha nem fogunk vonzódni ezekhez később. The taste will only increase. És az íz azonban növekedni fog. So yes, chant in your heart, it's very good. Csak énekelj az elmében, ez nagyon jó. But just don't make any mistakes in your work, right? De ne kövessen hibát a munkás során. You're doing some calculations and then these 1, 2, 3, and you write down Hare Krishna, Hare Krishna. Számításokat nézed, és akkor utána megírod a Hare Krishna. And you're giving some important, address to the board of directors. Egy ilyen fontos dolgot írsz, tehát megcímezed
az igazgatóknak, levelet címezem meg az igazgatóknak. And you're chanting in your mind. És az elmédben énekel. My dear board of directors, this will be a very good year for us to make money. És ezt mondta, hogy kedves igazgatóram, nagyon jó évet, vagy nagyon jó volt, mert adta nekünk. We should consolidate our energy, bring our energy together and open a factory over here, and we should Hare Krishna, Krishna Krishna. És akkor egyesítettük az erőnket, és egy új gyárat nyitottunk meg, és aztán Hare Krishna. If you can do it, it's very good. De hogy ezt meg tudod csinálni, ez nagyon jó. Any other questions? Valami más kérdés? Tehát azt kérdezte, hogyha mi énekelünk, így vezetjük az énekést, akkor tudjuk-e, hogy tehát, hogy a dzsapázás közben hogyan tudjuk növelni a figyelmünket. His question is that how can we increase our attention during chanting japa? By practice. Practice makes perfect. Plutarch, he was a Greek philosopher. He said character is habit long practiced. If you have perform a particular habit for a long time, it becomes part of your character. So if you practice something long enough, you can become good at it. No one learned to play the piano overnight. Sometimes they do. Prodigy they call it. A child who just is 3 years old, just crawls up on the piano one day. Prodigy, it's called a child. Sometimes you read how little children. Csoda gyerek, vagy 3 éves kis, ez mint egy 3 éves kisgyerek, és aki rajtuk alatt megtanult zongorán játszani. It's rare though. It's rare. Ez nagyon ritka. Did you get it? Like a little child, this little girl, she just walks up to the piano one day and starts playing. Mint hogy ez a kislány egyszer oda megy a zongorához, és elkezd meg játszani. That happens sometimes. Néha ez történik. The scientists cannot explain why. De a tudósok nem tudják megmagyarázni, hogy miért. But if you believe in karma and reincarnation, they can explain why. De hogyha hiszünk a karmában és a reinkarnációban, akkor ezt meg tudjuk érteni. So sometimes a devotee may be born and, at a very young age, he starts crying tears of ecstasy. Radhe Krishna, he's 3 years old. Radhe, Radhe. Miért van olyan, hogy néhány bakta még kiskorában elkezd így elsztendésben sírni, és kijelenti Radhe Krishna. But that's very rare. De ez nagyon ritka. Most of us, we have to practice. In our old age, Radhe Krishna. A legtöbbünknek azonban csak gyakorolnunk, és aztán öregkorunkban Radhe Krishna. So we have to be prepared to be patient in Krishna consciousness. És gyakorolnunk kell azt, hogy türelmesek legyünk a Krishna tudatban. Prabhupada gives the example, a man and a woman get married and the woman wants a child immediately. Prabhupada azt a példát adja, amikor egy férfi és egy nő összeházasodnak, és a nő azonnal akar gyereket. But how's it possible? De hogyan lehetséges ez? It takes at least 9 months. Ez legalább 9 hónapba telik. So we have to be very eager. I want to become a pure devotee. Tehát, hogy mi nagyon mohak vagyunk, hogy tiszta bakták akarunk lenni. It may take a little while. Ez egy kis időt fog tenni. If it takes 9 months to get a material birth, how long does it take to get a spiritual birth? Hogyha 9 hónapba telik az anyagi születés, akkor mennyi időben telik a lelki születés? So it depends on your desire. Ez a vágyunktól függ. If you chant very attentively and very devotional. Ha nagyon figyelmesen és nagy odaadással éneklünk. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare. And you'll make quick progress. Akkor gyorsan fejlődhetünk. And your mind will be focused. És akkor az emléket rögzíteni tudjuk. If you love someone, it's easy to think about them. Hogyha szeretünk valakit, akkor könnyű rá gondolni. There's 2 ways it's easy to think of someone. 2 mód van erre, hogy tudjunk gondolni valakire. To always remember someone. Hogyha
Hogyha mindig emlékezünk valakit. Two ways. Két mód van rá. If you hate that person, and you love that person. Vagy ha szeretjük azt a személyt. Where's an example of someone who hated Krishna and was always thinking of him? Az egyik példa volt arra, hogy Krishnát valaki gyűlölt, és mindig rágondolt. Who hated Krishna and always thought of him? Hol van ez a példa? Ki volt ez, aki mindig gyűlölte őt? Kamsa. Kamsa hated Krishna. Kamsa gyűlölte Krishnát. Because he heard a voice from the sky. Mert hallott egy hangot az égtől. Kamsa, you fool! Kamsa, te ostoba! Don't you know that the 8th son of your sister Devaki will kill you? Nem tudod, hogy a hugod Devakinak a 8. fia meg fog ölni téged? He took his sword out. He was ready to kill his own sister. És így elővette a kardját, hogy megölje saját hugát. So his whole life he lived in fear because where is this 8th son of my sister? Where is he now? És egész életében így félelemben élt, és ezt kérdezte, hogy hol van a 8. fia, hol van. He always remembered Krishna and never forgot Krishna. Mindig emlékezett Krishnára, és soha nem felejtette őt. That sounds like the maxim that we always say. Always remember Krishna, never forget Krishna. Ez a mi jelszónként hangzik, amit mindig mondjuk, hogy mindig emlékezz Krishnára, és soha nem felejtsd el őt. But Rupa Goswami says, no, he wasn't Krishna conscious, and he was Krishna conscious, but not in a favorable way. Rupa Goswami azt mondja, hogy nem Krishna tudatos volt, tehát Krishna tudatos volt, de nem kedvező módon. We want to be Krishna conscious in a favorable way, to love Krishna, not hate Krishna. Ilyen kedvező módon akarunk Krishna tudatosak lenni, hogy ne gyűlöljük Krishnát, hanem szeressük őt. And if you love Krishna, you'll always think of Krishna. This is the natural process. Hogyha szeretjük Krishnát, akkor mindig tudunk rá gondolni, ez egy természetes folyamat. It won't be difficult to control your mind. És akkor nem leszünk megszabadulva, hogy kontrolláljuk az elménket. A young girl has a boyfriend. She's thinking of him day and night, in school, at home, while she's eating, while she's walking. It's just the boy, the boy, the boy, the boy. Mint hogyha egy fiatal lánynak van egy fiú barátja, és akárhova megy az iskolába, vagy az utcán megy, akkor is mindig csak rágondol a fiúra. So Rupa Goswami says that young boys are attracted to young girls. Rupa Goswami azt mondja, hogy ugyanúgy, mint ahogy a fiatal fiúk vonzódnak a fiatal lányokhoz. And young girls are attracted to young boys. Fiatal lányok vonzódnak a fiatal fiúkhoz. With that same intensity. Ugyanazon az intenzitással. Let me be attached to the lotus feet. Mi is tudunk ragaszkodni a lótuszlábához. So controlling the mind is not difficult for anybody. Egy bakta számára az ennek kontrollálása nem nehéz. Because he has some affection or love for Krishna. De van szeretete Krishna iránt. But it takes a little practice. De ez gyakorlat függ. It takes years to learn to play a piano. How much longer it takes to awaken the love for God. Hogyha nagyon sok időbe telik megtanulni zongorán játszani, akkor nagyon időbe telik felébreszteni a szeretetünket Isten iránt. But Krishna consciousness is so nice that you don't have to wait to the end to get some results. De a Krishna tudat olyan csodálatos, hogy nem kell megvárnunk a végét, hogy Krishna tudatosan váljunk. You can be happy with your first bite of Krishna. De boldogok lehetünk, mert az első harapásnyi praszádammal. From the Krishna consciousness, you take your first bite of gulab jamun. A Krishna tudatossá válhatunk az első harapás gulab jamunnál. This is bliss. Ez a boldogság. So nice, but even a dog can chant Hare Krishna. Ez olyan szép, hogy még egy kutya is tud énekelni a Hare Krishna. Even a child can be happy as a devotee. Még egy gyermek is tud boldog lenni. Are you children happy in Krishna consciousness? Boldogok a gyerekek, boldogok vagytok a Krishna tudatban? Again? Igen. Again. I mean, so nice. You can name your little toy Madhavadas. Olyan jó, hogy a kis külságodat Madhavadásnak nevezted el. And always be thinking of Madhava. És itt mindig Madhavadás Krishnára tudsz gondolni. Okay, so we'll finish there. We'll ask Nitai to lead us in an ecstatic kirtan. Most befejezünk, mert kérjük Nitát, hogy vezessen egy nagyon szép kirtán. And afterwards we'll distribute some prasadam. És utána a prasadamot osztunk. So once again, thank you very much, all of you, for coming. Mi ezt nagyon szépen köszönjük mindannyiunknak, hogy eljöttek. May God bless you. Áldja meg önöket Isten. Hare Krishna. Hare Krishna. How long time? 10 minutes.